Győzelem vagy videózó? Videózó. Mert a nyelvka megmondja, hogy ki a páciens. Macska. Ivett egyik kölyke, kontra Ivett másik kölyke. Nekik még nincs ismerők amúgy, című fiú, című lány. Relatívan. Milyen jó tudjuk. El akarunk körbe, és akkor nem vízes. Szegénybe hiszik, amíg csak áll és kapkodja a fejét. Pedig nem szokott ám hátrányos helyzetű lenni.